A forró szél imádata Margitnak 1963 Szél Te véremre támadó forró szél Nőstény oroszlán sóhaja, délövi lárma Te sárgaréz mellű ragyogás Neki mész a szemnek, táncolsz A csókod a ragály Ifjúságom zöldfüvő halma örökre tiéd Visszanézve látom, tüzettől csupa sömör. Lázító szél, Te viszintesen húzó sikoly, Sejemszalag fűrész a vállamon, Ereimet riszáló, csonthártyáimán játszó vonó, Téged micsoda csillag vezényelt én ellenem, Hogy lázzal elárasz, nyugtalansággal betölts, hogy szemem csak villámcsipkéket lásson. Micsoda haragos csillagparancsa hangod, Hogy irgalom nincs, és irgalom nem lesz. De így kell, de így kell nekem, ha jól esett babonád mérgén kezdeni életemet. Itt forogsz nyakam körül, kerekülsz uszályosan, cián és arzén dühével világolsz, örökre bezársz, íme a torkom a tengelyed, de izzó korong, óriás asszálygallérom, lázálmok pörgette tál. Tele vagy áldozatokkal. Letépet kincseimet sejtetve süvítesz körbe, Éretlen szerelem, csók vadízű fürtjeit hordat, benned pirkadatom, ártatlanságom báránya, szűzversem, aranyhajam, pénzt érő tajtékom, édes védkeim láncolata, s középen bolond fejem is, mert neked énekelek. Örvények örvénye, babiloni folytó koszorú, te forró, te sárga, te cigány szél, te cigány. Állj le vagy lassúj, kincseimet akarom látni. Hályok bugyorba bekötve háborok boldogkorom, Szám kibontom, szimatalom idegesen, Kölykeit a fáradt állat, bámulom emlékeim. Vérem és szemem emlékem mesebeli fény, S gyötretés udvara, ott él a kicsi király, A világ közepén, a megyfa tetején, S fújja a szél, a szenvedély zöld-piros tornyában élő harang. Én vagyok az a harang, Szerelem s riadalom bongása bennem. Nem hallja senki sem, senki se lát, néz ide, fekete lány. Csak a nyaklánca dobál arcomba részpénznapokat, szemeit a búzavirágról nem emeli rám, pedig durmol a vérmes banda. A kolomkalapálók, rézüsten rémlők álma sugárzik, szakálluk hajuk a fűben, fekete körmük a fűben. Hanyat fekve álmodnak a nők is, kitárva a mellük ruganyos halom, hol tejben és cukros nyálban csúszkálnak a göndörbabák, Ó, van-e Isten! Nézi ide, fekete lány! Csak a sisakos mellei néznek búzavirág koszorúba, az úr bilincsbe köti magát, pedig horkol a kordéban ülve a vajda biblia sötéten, Ferdén az ítélettornya, tornya, kifogott szamarai, patkós nyulai méláznak az árpakalász aranyában, de áldassék a mózesi nyakszírt a kordéfarán, hordófeje csüngjön, horkoló száját süsse a nap, ezer fogát cirógassa, fűre leomló haját és borosnyálát lengesse a szél, sokáig. Gyere ide, fekete lány! Föláll és fordul felém, kicsi részkohó csípeje megfeszül, s szombja közül, mint aranyírás a szentek avatott ajkairól, fényes csodaszalagível. Ne félj! A szemem lehúnytam. Szép koszorúd van, szép vagy, s forró akár a szél. Mirigyeim égve égnek, pengenek érted fogaim, letérdelek érted, káromkodok érted, ó cicomás kárhozat ez a délután, halálfejen tollas kalap. Hallod ezt a lármát? Litániáznak Máriához, banyák, tudatlan szűzek, sejem havú zászló ligedben. Megizzaszt ez a lárma. A gabonatáblákon át lobogók, csibogó csengők, rémes harangok jönnek. Meghalsz egy alázatos kiállt a plébános úr. A kardok óriási nőnek, s dagadozva a magyar királyok rám lovagolnak. Ó, átkok, megrontjátok álmomat is. Itt hagytál, fekete lány. Koszorúd alvókaromon, a drága kékpikkelyű kígyó, kigyúlva borzong, országút fehér porában vonul a sörényes banda, dalodat bánatomra hullatja a forró szél. Ülve a sárga sáncon kívánlak nyugtalanul, dúdolok érted, magamat kábultra bagózom érted, s mire ujjaim, ajkaim aranyjá érnek, megérkezel, rékató nevettető móka jön, árva kis feje kopasz, a kévébe kötött haját a lábamhoz ejti vonítva. Kinyírta meg a tündért. A halál, az a vén halál. Egy talpas kis tükör miatt a halál, az a rohadt halál. Ebe elfogta, fia lefogta, úgy nyírta meg a halál. Meghalok, a ha sírsz, idesüs, ez a bárányfelhő felhő könnyeidet issza, e puszitól hajad lesz hamar. A vén embert pedig fiastól, ebestől kiherélem, besózom, bepaprikázom, ne nyírja meg a tündért soha. Volt hajadat ontom a szélbe. Minden szállára jut egy madár, fölviszik a kék levegőbe, ott rebegnek édesdeden, s madár fészkek mennyországa örvend a te fényes hajadnak. Oroszlán fejű tündér, zengeted vérem szobáit, mikor a város zöld öves horvadni kezd a hőben, mikor sóhajtva kifakul minden torony, a vityiló kátránypapír födele pörge levél, s kehes lovak begyémántozva legyekkel, a szél idején, mikor az ománc pattog, földbe dobált rossz fazekakról, palánkról a léc, a szél és láng idején, mikor egy tévet sugár is a hegedűt, a parázsló egyel jajongnak fölalászálva a pacsírták. Isten jó ha már hanyattestem s rínak a tücskök hajamban, s fogaim közt füstörögve kigyullad a fűszál, mert várja a tűz a tüzet, s nehogy hiába várja, sárga szoknyásan fejem fölött átlépsz, te gyönyör, te gyász! A Grand Hotel B-ben a vénpincérnek bevallom. A palcsiki szél, papa, a palcsiki szél, az eszi a vérem, szárítja csontom, de irgalom nincs, nem óv meg tőle se jégszekrény, se északi csillag. Íme a forró levél, ha bátor vagy, várlak újra. Besötétített szobámban üzenete sárgán lángol. Zsaroló vízióval harcol a szemem, de hiába. Ég a homokbánya fölött a végső zöld korona, Kettőnkből rakott mágia, szerelem emészti el, Ikonokat elönt a láz a fákról izzó uszáj, S dobrudja száz perzsaménje rohan ordítva, Hűlni a fekete tengerbe, jaj nekem, jaj! A reptéri vámos pisztolycső szemeinek bevallom, Igen, a rózsát kivittem, de csak üszkét hoztam haza. Megérkeztem, de hová? Katonás kőemberekhez kőfejükbe furt lukon állt, kisüvít a hideg. Kővé változ, kővé változ, kővé vá... Nem, nem változom kővé, kőemberek, jajti kövek, a forró szelet imádom, kiabálok érte sírva, hidegetek ellen, kőurak, forgatom tüzes késem a te éget, gyere velem, sávos hajú, majd ráénekeljük a kőre a vérsikóját, szenvedni nagyon tudok. A sors az idilt megölte, de az iszonyat vizein, s a borotvák élein is átvisz a forró szél, mert magának a rég kijelölt. Csoda, hogy elfér ide albérleti pici szobába fogaid villáma, táncoló sávos hajad fullasztó gyönyöröm. Forró vagy akár a szél de kővé váltak a kiszemelt nagyok idő előtt. Koszorús lányaidon csupa mészkő a csipke, esküszünk rózsás blúzban, egyetlen ingben, szelíden, 952, alagzi egy tányér, fekete megy, stúri nagyság a kredencéről pattogó kenyérhajak. Hány ingeresen fehér ingemben vonaklik szád és szemöldököd, s aranyharsonák szavára érik a teméhed gyümölcse. Szél, de síromat vigyázó forró szél, te hű ebem, inkább hű ordasom. Ki az a csillag, ki ide ültet fölém, ki küld ide téged, hogy itt se nyugodjak soha? Pedig húsom nincs már, csak a csont, csak az árva csont, csak dús hajam S őrölhetetlen koronám. Szél, te csuda kisütő szél, te profécia, sógod, marmolod, süvíted, eljött a föltámadás. Legelőbb te állsz lábra a nyirkot, a sötét hideget, megölöd, s a földnek esel, te tüzes, te cigány szél, a dögöt is kikaparod, szél, szilaj angyal, a lelkedet fújod belém, a rám rakott koronám, s beűzöl az édenbe, kardragyogás. Föl a zöld füvű dombra, a rendezvúra a nagy hold alá, minden éjszaka hozzá, kit kiszemeltél nekem, hogy minden hajnalban ámuljon el a világ. Fekete foltokat látva a domboldalon, oda nézzetek, oda! A szerelem újra oda hevert.